folytatjuk, biztos, hogy ismerős a név, Tóth Lilla, ugye tudják, egy napon született a televíziónkkal Lilla, és az elmúlt hétvégén volt Lilla ballagása, amin jelen volt stábunk is, most ezt következik, nézzük meg. Elballagott az általános iskolából Tóth Lilla, a televíziónkkal egyidős lány. Évek óta figyelemmel kísérjük az életét, ami most egy fordulóponthoz érkezett. Egy 8 éves korszak zárult le. Az osztálykirándulások és a közös programok mellett szinte eszébe sem jutnak a dolgozatok és a szürke hétköznapok. Mint mondta, hamar elrepült ez a pár év. Nagyon jó emlékek jutnak csak eszembe, mikor visszagondolok, és így messziről, vagy így távolról nézve nagyon rövidnek tűnik, de évközben mindig az volt, hogy úristen, a 8 év milyen sokára fog eltelni, most meg így ballagóként visszanézve nagyon rövidnek tűnik. Az elmúlt majdnem egy évtized alatt rengeteg örökre szóló barátságot kötött. Szerintem életre szóló barátságok ezek, amik itt kötődtek, de megbeszéltük, hogy 8. után is fogjuk tartani a kapcsolatot. A fiatal lánynak konkrét elképzelései vannak a jövőjét illetően. Budapestre megy tovább tanulni egy kétanyelvű iskolába, ahol külkereskedelmet fog tanulni. A 8 év alatt számos tanulmányi versenyen ért el kitűnő eredményeket. Történelem, irodalom és angol tantárgyakból voltam tanulmányi versenyeken, és ott helyezéseket is értem el. Például minden évben voltam szavaló versenyen, és ott általában az első 3, minden évben más helyezést kaptam, és általában az első 3-ban benne voltam. Történelemből idén voltam versenyen, a Szilágyi Erzsébet gimnáziumban, és ott bejutottam a legjobb 16-ba. Angolból pedig 7-ben voltam szépkiejtési versenyen, és ott azt hiszem második lettem. Szerintem még azért reménykedhetünk, hogy eljön az az idő, hogy akár ebben a műsorvezetői székben is üljön